Hát akkor folytassuk. Sok HP-m nem maradt az előző kalandból, az a helyzet. Hű, mekkora plac. Even in the book of lies, sometimes you find truth. There is indeed a season for all things. And now that I see you flesh to flesh and blood to blood, I know I cannot raise my hand against you. But know this, you are my greatest disappointment. Does your master hear me? Atlas, you can kill me, but you will never have my city. My strength is not in steel and fire. That is what the parasites will never understand. A season for all things. A time to live and a time to die. A time to build and a time to destroy! Come now, my child. There is one final thing we discuss. Aha, hát ez érdekes. Ryan's at the core to self-destruct. This is different than what you did. He's got a mind to take down the whole damn city. Get in there and whack the chunk before the whole joint blows. Jó, akkor menjünk, azt rendezzük le. Előbb, ha nem gond, egy kicsit körbenézek. Gondolom ez nem időre megy. HP-t így is úgy is szereznünk kell, mert elég nagy bajba leszünk máshogy. Ez kevés. Jó, tudok venni 1 plusz HP-t. Milyen jó lenne látni valamit. Jó, lesz egy plusz HP-nk. Hmm. 5 HP. Ez nem tökéletes. Ott áll. Na jó. The assassin has overcome my final defense, and now he's come to murder me. In the end, what separates a man from a slave? Money? Power? No. A man chooses. A slave obeys. You think you have memories. Hát bízunk benne. A farm, a family, an airplane, a crash, and then this place. Was there really a family? Did that airplane crash, or was it hijacked? Forced down. No csak, no csak. Forced down by something less than a man, something bred to sleepwalk through life until they are activated by a simple phrase spoken by their kindly master. Was a man sent to kill, or a slave? A man chooses. A slave obeys. Come in. Stop. Would you kindly? Would you kindly? Powerful phrase. Familiar phrase. Would you kindly? Would you kindly get this? Would you kindly find that? Would you kindly find that? Would you kindly find? Would you kindly get this? Would you kindly head to Ryan's office and kill the son of a bitch? No csak, no csak. Sit. Would you kindly? Stand. Would you kindly? Run. Stop. Valahogy irányítani tud minket ezek szerint. A man chooses. A slave obeys.
Kill! Pofán vertük. Juices! Wow, én nem tudom ezzel mit akar bizonyítani, de hamarosan pofátlan lesz. Obey! Jó, hát ezt a Ryan bácsit kicsináltuk. Hurry now! Grab Ryan's genetic key! Now would you kindly put it in that goddamn machine? Ez érdekes. Na, itt van valami rendezői kommentár. Gondolom, hogy ide kell bedugni ezt a szart. Nice work, Bio. Gyanús, hogy átvert minket ez a valaki. Frank Fontaine. Aha, hogy akkor mi ilyen parancsszóval manipulálva lettünk. Nem tetszik ez nekem. Hi. Én mennék. Szerintem leestünk valahol. Welcome back, child. Welcome to the city where you were born. You are angry at Fontaine, yes? Now you know the truth. You are his tool, brought back to Rapture to save him. You have saved many of my little ones. I owe you a debt. While you sleep, I undo some of Fontaine's mental conditioning. His control is no longer complete, but he can still pull some very Hogy elintézte, hogy ne tudjon ránk hatni már csak úgy. Hello. Did your mind with many locks and keys. Fontaine has most of those keys, but not all. Suchong designed your mind, taught Fontaine to control you. You might find answers in Suchong's flat in Mercury Suites. Új cél, mentsem meg magam. És itt még lesznek kis húgok. Sziasztok! He's the one who saved me. Így van. Help us.
Kinyitod nekem, kis jány? Köszi. Jó. Now you've got hooked up with Tenenbaum, huh, kid? She's a regular mother goose. Alright, fun's fun, kid. But now, go get stepped on by a big daddy. Would you kindly? Huh? I says, would you kindly go get stepped on by a big daddy? Ez már nem fog működni. Seems like Mother Goose has been playing around in your egg salad. If you won't dance to that tune, I got others. Code Yellow. I just told your brain to tell your heart to stop beating. Not right off the bat, mind you. The heart's a stubborn muscle, but it ain't that stubborn. Remek. Once you are free of Fontaine's control, then you can have your revenge. And we can keep my little ones out of his filthy hands. Na jó van, ezt megdumcsisztuk. Jó, hát akkor összefogtunk ezek szerint Tenenbaummal, és akkor aki itt beprogramozott minket mindenféle engedelmességre, meg gyilkolásra, meg a saját céljaira, az most már nem tud annyira irányítani, de gondba vagyunk, úgy tűnik, mert szívügyileg kicsit meglepett minket. Ez mi az Isten király császár volt, haló? Na közbazd meg. Miért nem tudtam hackelni? De V-vel kell. Nem értem az előbb, miért nem sikerült, na mindegy. Kösz. Itt van egy Big Daddy. Gecibe. Elszoktam a játéktól, vagy én nem tudom mi van. Már nem lesz ott a kisgyerek, mi? Másodjára halok bele ebbe a rohadt Big Daddy-be. Remélem, a gyerek nem menekült el. Amúgy tűnik.
Mi a faszom? Na jó, szabadítsuk fel. Hé! Adam improved every aspect of man except his character. Perhaps there is a plasmid that can grow the spirit. Perhaps in your DNA, the secret lies. I've sent a little one with some goodies to help ease your burden. Kösz. Remek. Jó. My daddy's smarter than Einstein. What the fuck? Lerobbant a kamera. Ez felrobbantotta magát, hogy mi a picsa volt ez? Egy Big Daddy-nk maradt, 2 HP-n van összfisz. Három HP, az már nem olyan rossz. Köszi, ezt komolyan nem hiszem el. You're gonna kill me if I lose you. Na jó. Na jó van, picinyem, erre nem érünk rá. Piff. Thank you for helping me. Nincs kedvem baszakodni vele. I know better! Ez már robban is. Az esetek 90%-ában úgy járok egyébként, hogy bejövök plusz cuccér és találok egy döglött kutyát.
Na jó, nem. Hogy bejövök plusz tudszér, és aztán meg mondta, hogy elvesztem azokat a dolgokat, amik voltak. Ez nem volt szép tőlem. Lehet, hogy nem is ártottak volna senkinek. Persze. Még mindig itt fotózgatok időnként, bár hogy minek, azt ne kérdezze senki. Ó, de jó. Geci. Még az ajtó még megerőszakolja. Azt a kurva eget, mi történik? Jézusom! Megszállta a sátán. Elnémusz. Most a Názareti Jézus nevében. Így van. Most klabáda, azaz ki belőle. Oké. Na. Akkor arra kell majd menni szerintem, akkor az emeleten még nézzünk körbe. Most akkor ilyen sunyiba csinálom már. Jaj, ez ott majdnem kiszúrt. Na menj már. Lehet, hogy nem azt kéne használnom amúgy. Na jó, van 3 irányom megint. Ryan's flesh and blood. Why'd I go to the trouble? Otherwise, you'd have been cut in two by the first security bot you crossed paths with. But not Ryan. He made it so his security would recognize his genetic structure. With half his genes, you ain't immune, but you got just enough to throw their metallic mooks off their game. Hát, ezt a részt át kéne nézni, mert szerintem jobbra kell majd menjünk. Vagy nem? Nem vagyok biztos. Okos feltaláló.
Jack Flim Flam and a humbug, he's just another con man. Minden hozzávaló kell. He worries he'll end up on the wrong side of grift. That's why he commissioned a lot 192. The antidote to the mental control plasmid. Fontaine said I better not tell anybody about the antidote. Not even Tenenbaum. And Suchong is inclined to listen. Always secret when with Suchong, always secret. He must have this lot 192 in his labs near a Ezt csak véletlenül és normál színű felirattal csináljuk meg. Brought it to my flat on the second floor. But those apes would have taken it back to Fontaine's penthouse upstairs. I never knew what lot 192 was for, but if Suchong was doing something in secret, on this I keep my eye. Mindig megijesztett az a hülye akányszor izével, meg sérülök a baromsága miatt. Valami nagyon lépked. Az anyádot. Ezt lerobbantotta? Jó van. Looks like things have gone busto between Fontaine and his 5-7-4-4. Why a guy like Fontaine would waste his time with it? Okay, well, when you can get the gravy from any dish he chooses, it's beyond the understanding of this paparazzi. Even reset the door code to 5744. Maybe to be double sure that Beanpole don't sprout up in his yard again. They say to save one life is to save the world entire. Jó, akkor ezek szerint ott volt. But it is you who are their savior. Will you stop here? Or will you deliver them from this terrible city at long last? Na, megjöttünk Fontaine otthonába. Nobody invited. You don't smell like a winner to me. When I find you, this is my territory. Jó. Hát volt védelem azért. Ó, bazeg, hát...
thought they'd seen it all. Give me a smart mark over a dumb one every time. Sok a duma. Lassan meg kéne dögleni, nem? Remélem ez is jogdíjas. Faszom. The compound is taking hold. The effects of the mental suggestion are now gone, but there will certainly be side effects. Oh, shit! Ez egy egész érdekes mechanika amúgy. Hello? Önálló életre kelt a bőröndön. Itt mi zajlik? Na jó. Mi? Valamilyen rám támadta. Daddy. Jó fele jövök? Jó fele jöttem.